Köszöntelek benneteket! Nyárias idő várható holnap is, helyenként 30 fok feletti csúcshőmérséklettel, és a nyárias időhöz hozzátartoznak az záporok, zivatarok is, ahogy ma is, úgy holnap is előfordulhatnak majd térségünkben. A földközi tenger felett tőlünk délnyugatra kimélyül egy ciklon, ennek a hidegfrontja szerda hajnalra közelíti meg térségünket, és a front előtt a meleg nedves szállítószalagon alakulnak majd ki a zivatarok. Helyenként heves zivatarokra is van kilátás, felhőszakadás és jégeső kíséretében. Az előttünk álló éjszakán kétféle folyamat zajlik. Egyrészt a ma délután képződött gomoly felhők összeesnek, az zivatarok megszűnnek. Legtovább az ország észak-keleti harmadában, felében lehet rájuk számítani, de az éjszaka első fele után, az éjféli óráktól kezdve már csapadék nem valószínű sehol, illetve hajnal tájban délnyugat felől egy újabb felhősáv közeledik, ez a Nyugat-Dunántúlra húzódik, majd ott lehet újabb csapadék, és ez a felhős csapadékos idő holnap még a nap első felében is megtalálható lesz itt. Az ország nagy részén viszont napos idő várható, és ekkor még csapadék nem valószínű. A délután folyamán viszont egyre több gomoly felhő képződik, egyre több zivatar pattan ki. A csúcshőmérséklet 22 és 31 fok között változik majd, a leghidegebb az Alpok alján lesz, a legmelegebb pedig a Délalföldön. A délután második felében lesznek majd nagyobb számban zivatarok, ezek a délnyugatról indulnak majd. Itt látható az előrejelzés a villámsűrűség térképen, zivatarrendszerek is lehetnek, vonalba rendeződött zivatarokkal. Ezek észak-kelet felé haladnak, és ahogy megyünk bele az éjszakába, egyre inkább gyengülnek, egyre kevesebb helyen lehet rájuk számítani. A hevesebb zivatarokat nagyméretű jég, viharos erejű szél és felhőszakadás kíséri. És ezek súlypontja, ahogy megyünk bele ugye az estébe és az éjszakába, a délnyugat felől a középső ország részre, illetve a keleti tájakra húzódik majd át. Itt látható a 10 mm-t meghaladó csapadék valószínűsége, de azt hangsúlyoznám, hogy ez területi átlagra vonatkozik. Lokálisan a heves zivatarokból akár 20-30 mm is összejöhet. A következő napokban nem lesz lényeges változás az időjárási helyzetben, továbbra is a sekély ciklonális mező alakítja időjárásunkat, és labilis lesz a légállapot, úgyhogy kedvező feltételei lesznek az záporoknak és az zivataroknak. Ezek nagyobb részt a délutáni és esti órákban érkeznek, helyenként viszont egész éjszaka is fennmaradhatnak. Ezzel megköszönöm a figyelmet, viszontlátásra, sziasztok!